Jó estét kívánok! Üdvözlöm mindenkit a virtuális Beit Midrásban, a virtuális tanházban. Haszi történeteket fogunk átvenni. Igyekszem, hogy valamennyire legyen kapcsolata a heti szakaszhoz. Ugye most tegnap előtt volt a Simchat Tóra, a Tóra örömünnepe, befejeztünk az egész éves olvasási ciklust a Tórából, befejeztünk Mózes 5. könyvét, és rögtön kezdünk Mózes első könyvével. Szóval a mai téma az az első pár fejezet, első heti szakasz a Tórában, a teremtés története, hatnapos teremtés, Ádám és Évának a teremtése, stb. Ez olyan történet van, volt a Koznici Mágid. Üdvözlöm mindenkit! A Koznici Mágid az volt a neve Rabbi Israel. Egyszer egy falusi zsidó, akinek sok éven keresztül vártak a gyermek áldását, de hát nem született nekik gyerekük, és ezért ez a falusi zsidó a feleségével elmentek a Koznici Mágidhoz. No, a Mágid, Rabbi Israel megáldatta őket, és egy éven belül született nekik gyerekük. Jó, egy idővel ezután nagyon nagy volt a boldogság és minden, egyszer csak a gyerek megbetegedett, és láza van, és beteg, szólt az orvosnak, jön az orvos, nem tud neki segíteni, nem tudtak mit csinálni, erre azt mondja a feleség a férnek, menj el még egyszer a Rabbi Israel, az a Koznici Mágidhoz, kérjél tőle áldást a gyerek egészségért. El is ment, és a Mágid megáldotta, de a helyzet nem javul. Nap, mint nap, egyre rosszabb a helyzet. Hát, az anyuka ott van a gyerek ágyánál, egy percig nem megy el, és nem tudja, honnan jön a segítség, bízott az Istenben, az Isten, hogy segíteni fog, de a helyzet egyre rosszabb. Egyszer csak elaludt, ugye olyan fáradt volt, mindig a csecsemő mellett ült, nem, elaludt. Amikor felébredt, nagyon furcsa dolgot lát. Ott áll egy katona, és valami van a kezében, és eteti a gyereket. Nagyon megijedt, hogy mit keres itt ez a katona, honnan jött, és mit csinál, jó ez a gyereknek, vagy rossz, erre kezdett ordítani, és a katona elmenekült, eltűnt. És attól a perctől kezdve egyre jobb lett a helyzet, napokon belül teljesen meggyógyult a csecsemő. Csak egy kicsit féltek, nem is egy kicsit, hogy valami varázslás van itt, valami varázsló követi őket, követi a gyereket, most egyik napon gyógyítja, a másik napon, hogy ki tudja, mit fog csinálni vele. Nagyon féltek, erre elmentek megint a Koznici Mágidhoz. Rebbe, jaj, a gyerek meggyógyult, hál' Istennek, de mi ez a varázsló, honnan jött ez a katona, és mit csinált a gyerekkel? Erre azt mondta neki a Rebbe, nekik, semmi probléma, menjetek haza, nincs mitől félni. Aztán
szólt a Sámeszának, adtak, aki segített neki, menjen ki a temetőben, és szóljon, mondja neki, még sorban, még sír, ott van egy katona, aki meghalt, szóljon neki, hogy a Koznici Magid Rebbe szóval szeretne vele beszélni. Jó, a katona az elhunyt katona megjelent a Koznici Magidnál, és a Magid kérdezi tőle, mondd, te gyermekorvos lettél? Mióta? Erre válaszol neki ez a lélek, az elhunyt katonának a lelke. Azt mondja, én katona lettem nagyon fiatalon, és rossz hatása volt rám ez az egész katonaság, nem voltam zsidó társaságban, és egyre romlott a helyzet úgy, hogy teljesen eltávolodtam a zsidóságtól, már semmi nem volt. Már semmit nem tartottam, nem lehetett különbséget látni a velem és a többi többi nem zsidó társaim között semmi különbség nem volt, nem tartottam semmit, csak annyi, hogy én tudtam, hogy zsidó vagyok. Aztán egyik napon megyünk az úton, és egyszer ott jön egy szegény zsidó koldus. Hát a katonák azt mondtak, no, nézzük meg, leállítottak, megvizsgáltak, mi van, és 75 rubelje volt. Elvettek a 75 rubelt tőle, igen, ám, de féltek tőle, hogy ő fel fog jelenteni őket. Erre gyorsan egy kötelet szereztek valahonnan, felakasztották azt a szegény zsidót, és indultak útra. Akkor lett az, hogy mégis megsajnáltam ezt a szegény zsidót, és hirtelen még jobban fájt nekem, én is zsidó vagyok, hogy tudok én egy hittestvéremet csak itt elhagyni, valami kifogással visszafordultam, gyorsan, odaértem a akasztófához, és gyorsan átvágtam a kötelet, az illető épp magához tért. És nem csak az, hanem még saját pénzemből adtam neki, hogy ne menjen el üres kézzel, és kész. A katonák közben visszaérkeztek a bázisban, és aztán volt, bemondtak mindenkinek a nevét, hogy jelen van-e mindenki, és egy katona hiányzik, az én voltam. Erre kérdezik, hogy ki tudja, hogy mi történt ezzel a katona. Erre azt mondták, ó, igen. Azt mondták a társai, hogy ő visszafele ment abban és abban az irányba. Menjetek, keresetek meg. Erre azok a katonák, akik tudtak, hogy hol van, ők mentek vissza, és mit látnak? Hát ott áll az akasztófánál, de a szegény ember nincs ott. Ezek szerint ez a katona elárulta őket, és megmentette ezt a szegény zsidót. Akkor megint baj van, mert megint fel fog jelenteni őket. Erre nem gondoltak kétszer, megfogtak engem, a katonát, felakasztották őt, és visszajöttek, és beszámoltak, igen, megtalálták, és ott fel van akasztva, már nem él, kész, tragédia. Ugye senki, ez az ő titkuk volt, és kész, vége. Aztán levettek engem, sajnos meghaltam, levettek a fáról, eltemették itt a zsidó temetőben. Égi bíróság előtt óriási dilemma volt. Az egyik oldalon azt mondták,
Nem lehet őt a Gan Édenbe küldeni, az Édenkertben, mert nem tartotta a micvákat. De a másik oldal azt mondta, megbüntetni őt, a Gehennomba küldeni őt, az se lehet, mert megmentette ezt a szegény zsidót, feláldozta az életet, hogy tudja megmenteni egy másik zsidót. És erre van az, az idézet a heti szakaszban. Felteszi a Talmud a kérdés, miért teremtett Isten Ádámot egyedül, aztán Évát, aztán így jöttek a többiek. Miért nem lett volna jobb legalább Ádám és Évát teremteni egyszerre? Miért ne legyen még egy pár emberpár? És erre azt mondja a Talmud, azért, mert ezzel a tóra azt akar tanítani minket, hogy mennyit ér egy ember. Mert végső soron összesen egy embert teremtette Isten, és ebből lett az egész világ. És erre azt mondja a Talmud, innen következik az, aki egy ember életét megment, olyan, mint a megmentett volna az egész világot. Ha ez így van, akkor ez a katona megmentette az egész világot, akkor nem lehet őt megbüntetni. Szóval jutalmat nem lehet adni neki, nem lehet a Gehenna Édenbe küldeni őt, ugyanakkor nem lehet a Gehennembe küldeni őt. Erre az volt a kompromisszum, hogy mivel én megmentettem, feláldoztam az életet a mentésre, akkor innentől kezdve én leszek, az én feladatom lesz menteni a betegeket, a beteg gyerekeket. És azóta lettem én idézőjelben a gyermekorvos. Itt semmiféle varázslás, hanem én, az én feladatom, és nagyon meg vagyok tisztelve, hogy tudok menni egyik helyről a másikra, és gyerekek életet megmenteni. És nagyon érdekes, teljesen asszimilálódott. De mégis, amikor láttad, bántanak egy zsidót is, még az majdnem ott meghalt, akkor nem gondolt kettőt, és megmentett őt. Egy másik történet, szintén a Kosnici Magid, kicsit van benne hasonlóság is a két történetben. És a történet úgy szól, hogy volt egyszer egy hentes. Ott Kozsniciban volt egyszer egy hentes, az volt a neve, hogy Isaac. Sok mindent meséltek erről a hentesről, hogy fiatalabb korában nem olyan nagy szádik volt. Nem volt olyan jámbor. Ezt meséltek róla. Sajnos nem élt, nem volt hosszú élete, meghalt az Isaac, meghalt, és hagyott maga után özvegyet árva gyerekeket. Pár hét múlva jön álmában a Sakter bácsihoz, és azt mondja, kérem, meg vagy idézve vagy az égi bírósághoz, mert perelni szeretném téged. Pert indítani ellened. Rossz állam, nem vette ezt komolyan. Másnap megint megjelenik a hentes, az Isaac, azt mondja a Sakternak, gyere velem. Gyere velem azt is jelenti, ugye meg fog halni, mert ez égi bíróság előtt kell pereskedni. Amikor harmadszor történt, akkor már nagyon megijedt, és elment a Kozsnici Mágidhoz, és azt mondta, Rebben, vajjajjaj, mit láttak én álmomban, nem tudom, hogy most ezt komolyan kell venni, vagy nem. Azt mondja neki, a Rebben, figyelj, van egy olyan halaká, hogy ha az alperes, ugye valaki akar beperelni valakit, akkor nem az alperes dönti el, hogy melyik bírósághoz fordulnak, melyik bézdinhez, nem a felperes, hanem az alperes.
És mivel te vagy az alperes, a legközelebb jön hazád álmodban, mondd meg neki, te nem mész az égi bírósághoz, inkább szeretne menni a Kaznéci mágithoz pereskedni. Tényleg, legközelebb ezt mondta, hogy hálaka azt mondja, az alperes jelöli ki a bíróságot, én a Kaznéci mágitat jelölem. Azt mondta a hentes Isaac álmában, rendben van, vállalom. Jó, elmondta a Rebe, a Sakter elmondta a Rebének, hogy ez volt a válasz. Mondta, holnap reggel gyere ide, ima után, mondjuk 9 órára, el is jött. A Rebe elküldte a Sámeszt a temetőben, szóljál Isaacnak, hogy várunk rá. Közben a Rebe kért, hogy valami elválasztó falat állítsanak be a szobába. És egyszer csak hirtelen megszólal a hang a elválasztó fal másik oldalán, egyértelműen lehetett ráismerni, hogy ez Isaacnak a hangja. Azt mondja neki a Rebe, mi a probléma? Miről szól ez a per? Erre azt mondja neki Isaac, azt mondja Isaac, az a probléma, hogy ahogy ez a sakter engem gyűlölt. Valami miatt engem gyűlölt. És ezért ahányszor hoztam hozzá egy marhát vágásra, mindig levágta, utána azt mondta, ó, nem kóser. Most ha nem kóser, akkor óriási veszteség van, mert az ár töredékére el kell adni a nem zsidóknak. Az volt a probléma, én nem voltam olyan gazdag, hanem én átvállaltam állatokat, elvittem vágásra, ha elveszítettem, akkor az minden az én veszteségem. És a vége már felhalmozódott egy nagy veszteség, és nem tudtam azt fizetni, nem volt annyi pénzem, a végén szívfájdalomban meg is haltam, és a probléma ott van, hogy még mindig jönnek a követelni a feleségemtől, hogy fizesek. Közben a feleségem nincs pénze, és még követelnek tőled, fizesek ki azt a tartozásod, azt a kárt, amit én okoztam, de nem én okoztam, hanem a sakter okozta. És ezért szeretném beperelni őt, fizesek ki. Amikor a sakter ezt hallotta, ránézett a Rebere, és azt mondta, teljesen igaz, amit te mond, bűnös vagyok, vétkes vagyok, így vállalom bármit, amit a Rebe nekem fog mondani, hogy tudok én, mit kell tennem. Erre azt mondja neki a Rebe, mit kell tenned, fizess ki az egész adóságát, ezen kívül egy havi összeget fizetned kell az özvegy, a feleségének, az özvegyasszonynak, mert nincs férje, aki ellássa őt. És te fogod adni, és ő ezelő el fogja látni magát, illetve a gyerekeket. Azt mondta a sokter, én vállalom bármit, de szeretném tovább élni. A Isaac is vállalt, azt mondta, rendben van, vége van a pernek. A sakter elmegy, és a Kaznéci mágit azt mondja, Isaac, van egy kérdésem hazád. Alig egy pár hetet meghaltál, és még ezzel tudsz foglalkozni? Nincs neked komolyabb dolgok, amivel foglalkoznod kell? És erről utalt a Rebe arra, hogy sok mindent meséltek róla a fiatal koráról. Erre azt válaszol neki Isaac, Rebe, a kérdés sajnos nagyon igaz. Teljesen igaz a kérdés. Sok minden lett volna. A halálom után az égi bíróság előtt álltam, és el kellett számolnom. Hát, előjöttek mindenféle dolgok a fiatal koromról, ami nem volt kedvező számomra. És
akartak engem elvinni a gehennemba, hogy ott sokat szenvedjek. Egyszer csak megjelent egy csoport cádik. Miről van szó? Azt mondja, én fiatal koromban én kocsis voltam. És egyszer voltat, szállítottam egy csoport jámbor ember, szállítottam, utaztam, valahova vittem őket. Egyszer csak bejöttünk az erdőben, megtámadtak minket, egy rablóbandat, és akartak mindenkit kivégezni. És én úgy harcoltam. Én addig harcoltam, ameddig nem üztem el mindenkit, és menekültek tőle. És akkor így tovább utaztunk, és megérkeztünk, és kész. Ez volt réges régen. Most pedig, amikor engem akartak elítelni, és elvinni a gehennemba, ez csak megjöttek ez a sok jámbor ember, és azt mondta, szó sincs róla. Mert mi nem engedjük. Minden micvát, amit mi tettünk az életünkben, az neki köszönhető, mert ha ő nem harcolt volna ilyen hősiesen a rablóbanda ellen, akkor mi már rég meghaltunk volna. Akkor az összes micvát, amit mi tettünk, az ő neki köszönhető. Hát akkor az egész elszámolást kell kezdeni előről. Hát azt mondta, hogy igaz, az összes micva mindenki tett, az nekem számít, és így már rövid időn belül túl voltam mindenen, de egy probléma volt. Nem tudtam nyugodni, mert kétfajta irányba el kell számolni. El kell számolni olyasmi, ami ember és Isten között, és aztán el kell számolni ember és ember között. Ugyanúgy a Jom Kipurkor engesztelés napján azt mondtunk, az Isten minden meg tud bocsátani, csak nem az, ami ember és ember közben, az embernek meg kell bocsátani, és nem az Isten. Ezért sajnos hiába azt mondtak nekem, hogy minden rendben van, nem tudtam nyugodni, mert volt egy tartozás, mint azok felé, akik nekem adtak marhát vágásra. És ezért bajba voltam. Ezért muszáj volt ezt a Sakter bácsit beperelni, hogy tudjak kifizetni az adósságot, és akkor én már más követelése nincs. Minden két esetben azt látjuk, hogy embermentés az a legkülönlegesebb. Az a legkülönlegesebb dolog, ennél magasabbat nem lehet elképzelni. No, történt a Ruzsini Rebbénél. A Ruzsini Rebbe, Ruzsin az Rabbi Israel Friedman. Ő a Mezricsi Magid, a Baal Shem Tovnak az utódjának a dédunokája volt. És neki volt egy haszidja, aki lakott Zsitomirtól nem messze. És ő évente kétszer szokott utazni Ruzsinba a Rebbéhez. Hanukára és Sávúakor. Erre a két ünnepre ő ott volt a rendőnek. Egyszer volt, amikor utazik a rebéhez, Hanuka, ugye Hanuka az mindig valamikor, december hónapban van, december elején, december közepén, december végén, attól függ, hogy néz ki a zsidó naptár ebben az évben. Csak ránéznék idén. Idén a Hanuka az december 10-én kezdődik, és 18-án van vége.
Na, utazik a Rebehez, fú, hideg volt, december, és úgy közben muszáj volt megállni, mert nagy vihar volt, muszáj volt megállni, és akkor volt egy ilyen kocsma ponzió volt, és ahol már évek óta mindig ismerik őt, és ott állt meg, ó, zsidó volt az, aki vezette ezt a kocsma ponziót, örömmel fogadta őt, ó, mert mindig, amikor jött, nagy ünnepség volt a családban, mert ez a haszid, nincs neve, de nevezünk őt Jákob rabbinak, vagy Reb Jákob. Ez a Reb Jákob mindig, amikor jött, szokott leülni az egész családdal, tanítani, mindenféle szép magyarázatokat szokott mondani, illetve mindenféle szép, érdekes történeteket szokott mondani. Ó, amikor Reb Jákob megérkezett, az egész család nagyon boldog volt. És ma este is készítettek egy vacsorát, és Reb Jákob ült és mondott tanításokat, történeteket, nagy volt az öröm, késő estig tartott ez. Vége volt ennek, mentek aludni. Rövid idő ezután kopognak a panzió ajtójára. Hát, a panziós már tudta, a kocsmáros már tudta, hogy de valamikor valaki még késő este szeretne inni, de hát ő nem szokott nyitni nekik. Ő, amikor ő bezárt, szeretne pihenni, és nem szokott nagyon korán bezárni, de hát ha már késő este bezártak, utána nem szeretné egyszer nyitni. Kopognak, és egyszer csak már lehet hallani, hogy ez nem egy ember, hanem többen egy csapat. Hát, és még mindig nem szokott nyitni, de bum, egyszer csak ez a banda betöri az ajtót, fegyverkezve ez egy rabló banda volt. És rögtön, ahogy bejöttek, megkötözték mindenkit, közbenek leültek inni, tudtak pontosan, hol van a pálinka, és a vodka, és mit tudom én, az alkohol, ittak. És utána azt mondtak, jó, utána meg fognak ölni mindenkit, mert nem akarnak, hogy legyen, aki feljelentsen őket. Reb Jákob hallja minden ezt a szobájából, és tudja, hogy csak időkérdése, addig oda jönnek az emeletre, megtalálják őt, és ő is meg fog halni. Erre Reb Jákob gyorsan összeszedte magát, elmondta a smát, ugye a smá azzal búcsúzik a hívő ember a világból az élete végén, elmondta a smát, áhítattal, és utána ott volt nála egy zohár, ugye, amit tegnap is tanultunk, zohárt, a Kabbalának az alapkönyve, és akkor kezdett halkan olvasni a zohárból. Hát azt mondta, van egy pár perc még az élethez, akkor szeretne Tóra tanulással tölteni ezt az időt. És kezdi tanulni a Zohárt, elmélyül benne, és egyszer csak mélyebb és mélyebben bele mászik a tanulásban, a vége már elfeledkezett, hogy ő hol van, és kezdett, hogy a zsidó rendesen tanul, kezdett hangosan és még hangosan tanulni, Zog de Zajar, Stejtin Zajar, és mondta hangosan, annyira, hogy lent a lehetett hallani, hogy valaki az emeleten tanul Zohárt. A rabló banda vezérje hallja ezt a hangot, és valami nagyon furcsa volt, és gyanús volt, mint egyszer már hallotta ezt a hangot, és azt mondja, várjátok, szeretnék felmenni, hogy látni, hogy mi folyik ott. És egyszer csak bejön, látod, egy zsidó, gyönyörű, szép szakállal ül és tanul.
és kicsit, mint a ismerős arc, az arca, mint a ismerős lett volna, és a végén eszébe jutott, húha, együtt karában együtt tanultak Heidelben. Azt jelenti, hogy ő is ez a rablóbanda vezérje egy zsidó gyerek volt, és együtt tanult ezzel a Rebiákóval. Hú, azt mondta, várjál, várjál, itt nem kell félni, várjál. Rögtön leszólt, és azt mondta, hagyjátok abba, mindenkit szabadon engedni, tűnjetek el, majd szólok. Menjetek el. Ezek elmentek, és a vezér visszajön Rebiákóhoz. És azt mondja, hogy Jákobnak a dolog el van intézve, mindenki elment, már kész, semmi nincs, nem kell félni. Ugye emlékszel rám? Azt mondja, igen, emlékszem, ki vagy. Azt mondja, kérje a vezér úr a Jákobtól, mesélj el, mi történt veled, mióta Heidelbe jártunk. Hát a Jákob, ő még a halálfélelem alatt volt, alig jutott szóhoz, és egy pár szót mégis mondat, aztán azt mondja a vezér, hát, és én majd mesélek neked, hogy mi történt. Héder után mentem én tanulni Jösivában. Sokat tanultam, szorgalmasan tanultam, és egy nagy Talmud Chocham lettem, egy nagy Talmud tudás. Engem egy falusi kocsmáros elvett, nekem adta a lányát, mert ő neki nagyon fontos volt, hogy olyan férjet találjon az ő lányának, aki egy nagy Talmud Chacham, nagy Talmud tudós és minden, engem elvett, és az volt a kikötése, azt mondta, hogy teljes ellátást kapok, nem kell dolgoznom, csak ülni és tanulni. És tényleg ezt csináltam, és minden szép, és minden jó volt. Egyszer csak tanulás közben bejön a feleségem hozzám, és azt mondja, drága férjem, te tudod, hogy mennyire tisztelek téged azért, mert ilyen napon tanulsz Tórát, de, és nem dolgozol, de. Milyen jó lenne, ha lenne egy kis pénzünk, mégis egy kis megtakarított pénzünk, hogy nem mindig kell kérni az apámtól pénzt. Neki jó, és azt mondja, nem hallod, hogy nagy vita van lent a kocsmában? Ez a csoport üzletember, akik sok pénzt nyertek, kerestek valahonnan, nagy nyereség, és valahogy nem tudnak eldönteni, mi az, hogy kell elosztani a pénzt. És erről szól a vita. Ha te, mivel olyan sok Talmudot tanulsz, és minden, ha te ki oda menned, és megoldanál ezt a problémát, biztos, hogy nagyon szépen fognak téged meghálálni, és akkor lesz egy kis pénzünk. Jó, tényleg, lementem, elmondtak nekem, hogy mennyi pénzt kerestek, mik a szempontok, és én ezt elrendeztem, mindenki nagyon meg volt elégedve, és adtak nekem egy szép összeg pénzt, ilyen honoráriumot. Semmi probléma, visszamentem a tanuláshoz. Aztán két hónap múlva megint hallom, hogy lent nagy vita van. Már számítottam arra, egyszer csak a feleségem megjelenik, és azt mondja, drága férje, milyen jó lenne megint kimenni, és megoldani ezt a problémát. Pláne most, mire még nagyobb összegről van szó, akkor még többet fognak adni neked. Kimentem, elmondtak az összes szempont, és elosztottam a pénzt, és tényleg nagyon szépen megállattak engem. Csak közben, hogy mindenféle érvelés elhangzott, rájöttem, kicsit gyanús lett a dolog, hogy itt nem arról van szó, hogy egy befektetés is, és volt valami nyereség. Nem erről van szó. Hanem arról van szó, hogy valami nem kóser pénz.
Hát mondtam ezt a feleségemnek, azt mondta, de drága férjem, te ne nézel, hogy honnan van ez a pénz. Ez nem a te dolgod. Ők nem jöttek tőled kérdezni, hogyan kell pénzt keresni. Ők azért jönnek, hogy kell elválasztani a pénzt. Jó, csak fajtos. Rendben van, és időről időre szoktak jönni, és én szoktam kimenni, és megoldani a problémát. Csak közben már annyiszor voltam velük, és annyit, hogy megbíztak bennem, kiderült számomra, hogy nem pénzről van szó, nem nyereségről van szó, hanem ez egy rablóbanda, és akár gyilkolnak az embereket, és ezt a pénzt el kell osztani. Nagyon rossz érzésem volt, és a feleségem azt mondta, figyelj, minek kell neked tudni, honnan jön a pénz, minek számít ez, hagyjál, ne foglalkozz vele. Jó. Már akartam volna abba hagyni, és a feleségem mindig azt mondta, hogy kis pénz, az mindig jól van saját pénzem. Egyszer csak késő este volt, és kopog valaki, azt mondja, gyere gyorsan, mert bajba vagyunk. Miért? Mert ott vártunk egy nagy gazdag üzletembert, aki Kijevben volt, és onnan hozott magával, a bankból hozott sok pénzt. Megtámadtunk őt, ők olyan erősen harcolnak vissza, hogy nagy az esély, hogy mi bukni fogunk, és ha mi bukunk, akkor azt kell tenni, ti is buktak, mert te pontosan tudod minden rólunk, akkor én is hibás leszek. Ezért gyorsan kell segítened, mert lényegében nem csak minket mentesz, mondta az egyik rabló, hanem magadat is. Erre gyorsan fogtam egy nagy kalapácsot, futatom, odaértem, erősen ráütöttem a fejére, ő ott már nem volt ellenállás, és kész. Megöltem azt az üzletembert. Innentől kezdve az életem teljesen megváltozott. Én már nem voltam a régit, a tanulás már nem érdekelt, nem is tudtam rá koncentrálni, és egyre inkább vonzott ez a rabló banda, és én lettem az ő vezetőjük. De most, ahogy láttam téged, feljöttek az összes régi emlékek, én soha nem szeretnék visszamenni hozzájuk. Én innen indulok útra. Én innen indulok útra, és lesz velem, ami lesz. Ha valaki út közben engem meg fog ölni, annál jobb, megérdemelem, és kész. Amit mondott neki, de Jákob, figyel, hihetetlen a történet, de egy dolog, ne dönts egyedül, mit kell csinálni. Menj el az én mesteremhez, a Ruzsini Rebehez, hogy irányítson téged, hogy mit kell csinálni. Idáig ismerünk a történetet, mi történt vele ezután, arról már nincs hagyomány. Hihetetlen a történet, eszembe jut a talmudi mondás, úgy szól a talmudi mondás, ha jöjjön öjmer loja széjkák, hú maha öjmer loja széjkák, hogy az embernek a jétszer harája, az embernek a rossz ösztön úgy működik, hogy ma azt mondja, csinálja ezt, holnap azt mondja, csinálja azt, és holnap után már azt mondja neki, hogy csinálja a legsúlyosabb. Azt jelenti, hogy a rossz ösztön a jétszerrel nem kezd a legnagyobb bűnnel, hanem megy egy lépés, második lépés, harmadik, negyedik, mindig viszi az embert mélyebben és mélyebben a bűnben, annyira, hogy utána már azt az érzést adja neki, hogy nem tud kimászni belőle. Ez az lényegében, ami történt itt a vezérrel, hogy először csak ment segíteni, abba hagyta a tanulást egy kis pénzért, aztán már tudta, hogy a pénz nem kósa, és továbbra is segített. Ez a második lépés, a harmadik lépés, hogy megölte az embert,
negyedik lépés az volt, hogy a bandának a vezérje lett. Mi azt jelenti, az embernek vigyáznia kell a kis cselekedeteken, mert a kis cselekedet vezet a nagy és még nagyobb cselekedetre. Egy másik történet, van egy híres hászid mester, a Neshizi Reber Martha. Egy-két héttel ezelőtt meséltem róla. Jön hozzá egy zsidó, és panaszkodik, hogy jaj, nincs mázlia, és nagyon nehézen dolgozik, de alig keresett, és borzasztó nehéz. Mondja neki a Reber, de a Tórában az van benne, hogy büntetésként, miután Ádám evett a tiltott fából, az van írva, hogy az arcod izzadságával fogsz te kenyeret enni, vagyis nehezen kell dolgozni. Erre azt mondja ez az illető, rendben van az izzadság, de legalább az izzadság után legyen kenyer, de nekem alig van kenyerem, az izzadság. Hiába az izzadság, azt mondja neki a Rebbe, de ne felejtsük el, hogy azt szoktak az orvosok mondani, az ember nagyon izzadt, utána ne egyen sokat. És ezért az izzadság az megvan, mert az Isten azt mondta, hogy izzadsággal csak fogsz keresni pénzed, de az izzadság után már nem tudsz túl sokat enni. Jó, ez természetesen egy mondás, ez nem jelenti az, hogy tényleg mindenkinek szegény kell, hogy legyen. A heti szakaszban a Jéceráról is van szó, ugye a rossz ösztönről, az a kifejezés van, azt mondja a Tórele, Petach Hatat Rovéc, hogy az ajtódnál ott vár rád a vétek, és ez pedig a Jéceráról vonatkozik. Erre van egy olyan történet, van egy híres mester, az a neve Rabbi Naftali, a Rapsici Rabbi Naftali. Neki volt a fia, a Dzsikavi Rabbi Eliezer. Egyszer az volt, a gyerek, a Rabbi Eliezer, az még gyerek volt, és valamit mondott, csinált valamit ilyen, erre azt mondja neki az apja, a Rapsici Rabbi Naftali, azt mondja, nem illik ilyesmit csinálni. Erre azt mondja a gyerek, de apu, nekem van egy jegyszere rám, egy rossz ösztönöm, én nem tehetek róla, ő állandóan próbál engem vinni bűnbe. Erre azt mondja neki az apja, de figyelj, tanuld meg tőle. Mi az a jegyszerára? A jegyszerára az a rossz ösztön, az angyal, akit az Isten kijelölt arra, hogy próbálja az embert bűnbe vinni. És teljesíti az ő feladatát. Te pedig kaptál micvákat, akkor teljesíts el a micvákat. A jegyszerára legyen neked a példa. Azt mondja, apu, a jegyszerárának könnyű, mert neki nincs rossz ösztene. Nekem van rossz ösztön, és ezért nehezen tudok utánozni a jegyszerrel át azzal, hogy én teljesítem a feladatomat. Bálint felteszi a kérdést, honnan ismerjük ezeket a történeteket, mikor jegyeztek le őket, közvetlenül utána, vagy egy-két generációval később. Van olyan történet is, és olyan történet. Van olyan történet, amit majdnem jelen időben akkor írták le, és van olyan történet, ami szájhagyományban terjedt, és akkor egy családi hagyományként, vagy ilyesmit írták azt le. Mindenféle van. Általában azt kell tudni ezek a haszit történetekről, hogy nagyon sokszor utólag lehet találni kéziratok, dokumentumok, ami nagyon sok esetben az még kiegészíti a történetet.
Mindenképpen az, aki írta ezt a könyvet, az a könyvnek a neve Szipuré Hasidim, Hasid történeteket. Aki írta, az egy bizonyos Shlomo Yosef Zevin Rabbi. Ez egy Chabad Hasid volt, hihetetlen nagy tudású rabbi volt, és neki a fő foglalkozása volt a Talmud Encyclopedia-nak a fő szerkesztője volt. De mellette, mint Hasid, írta Hasid történetük, vagy mielőtt lett az igazgat, a főszerkesztője ennek. Ő kezdte, azt hiszem, 1940, vagy 41, vagy 42-ben kezdte, és vitte tovább 1976, 1977, akkor hunyt el. Azt jelenti, hihetetlen nagy tudású ez a Talmud Encyclopedia, hihetetlen különleges mű, de volt ideje a Hasid történeteket is mesélni. Hát olyan történet van a halakról. Egyszer volt egy halász, vagy legalább egy halkereskedő, lehet, hogy nem maga halász volt, halkereskedő volt, aki sajnos egy pár rossz lépés és csődbe ment. Hát, mindenki nagyon sajnálta, de mit lehet csinálni? Csődbe ment. Erre voltak a Hasid ismerősei, és azt mondtak neki, miért ne utaznál a Lubavicsi Rebehez, a Cemach Cedekhez, ez a harmadik Lubavicsi Rebe, Rabbi Menachem Mendel, miért ne utaznál hozzá, és kérni állást tőle? Az élete nem volt Hasid, és ezért nem örült az ötletnek. Azt mondta, hát nincs pénzem, hogy tudnék utazni? Ezzel intézte el. De a Hasidok nagyon sajnáltak őt, mert egy jó szívű ember volt, és kár. Erre mit csináltak? Összedobtak a pénzt, azt mondták, tessék, itt van a pénz, utazol Lubavicsba. Eljön Lubavicsba, bejön a Rebéhez, elmondja az egész történetet, azt mondja neki a Rebe, menjél Berlinbe. Utazol Berlinbe, és akkor minden rendben lesz. Hogy lesz rendben, ha utazok Berlinbe? Nem volt nagyon kedve ehhez. Visszajött, elmondta a Hasidoknak, a Rebe azt mondta, menjek Berlinbe, neki nincs kedve, sem, elmaradt az egész. De a Hasidok megint sajnáltak őt. Ha a Rebe azt mondja neki, hogy a Rebe azt mondja neki, hogy menj el Berlinbe, azt mondja, hogy Berlinben lesz a segítség, és ha nem utazik, akkor az baj. Megint összedobtak neki a pénzt, menjen csak Berlinbe. Megérkezik Berlinbe, de nem volt cím, vagy ilyesmi, ott van. Járja az utcát, járja a piacot, körülnéz, mégis egy nagy üzletember volt régen. Egyszer csak ott van egy sátor. Nem, azt mondom. Elment Berlinbe, és sétálgott. Egyszer csak lát egy hal üzletet. Hát ő, hát az ő szakmában lát, kinyitja az ajtót, és belenéz az üzletbe. Ez nem zsidó volt, de azt mondja, uram, tudod segíteni magának? Hát, azt mondja, igen, szeretném vásárolni 100 hordót egy bizonyos halból. Azt mondja, az illető lehetséges, van a raktáron anni, lehetséges, mennyit fizetne érte. Ha kezdenek vitatkozni az áron, ő borzasztó olcsó árat mondott, mert meg volt győződ az illető, azt fogja mondani, hogy nem, ki fogja rúgni. Az illető azt mondta, nem, ötszer anni. Azt mondta, az illető mondta, egy nagy magas át, ő nagyon alacsony át, és valahol megegyeztek. Nem volt neki olyan fontos,
megegyezni tényleg az olcsó áron, mert így se vette komolyan az egészet, ez csak az egészet viccnek vette. Jó, a lényeg az, megállapodtak, hát elég szép, magas áram, azt mondja neki a boltos, 2 nap múlva gyere, itt a raktárban lesz 100 hordó, ebből is ebből a halból. Elmegy, visszamegy a szállodában, és neveld, azt mondja, jaj, én nekem van pénzem, én tudom átvenni ezt a 100 hordó bort, nem bort halat, mit fogok csinálni vele? Jó vicc. Egyszer csak másnap ennek a halnak az ára nagyon felment. És rákövetkező nap megint nagyon felment, mert hiány volt. Hú, mindenki kereste ezt a halat. Mert nagyon felment az ára, ritka cikk volt. És egyszer csak felfedezték, hogy ebben a hal üzletben ott van 100 hordó ebből a borból. Eljöttek az eladó, azt mondja, ó, kérem, adjál ezt nekünk. Az illető nagy a becsületes ember volt, azt mondta, ez nem az enyém, mert eladtam. Kinek adtad el ezt? Erre azt mondta nekik, ki? És ebben ember a szállodában lakik. Eljöttek haza a hal kereskedők, és kezdtek mondani neki, ó, neked van 100 hordó hal, szeretnénk megvenni tőled, nem miért? A végén 2-szer annit fizetnek érte, mint amennyit ő megállapodott az eladóban. Azt mondták, rendben van, kifizetek neki ezt a nagy összeget, és elvittek a halat. Az illető elment, és kifizette a felét, ugye a fele a pénz, azt ki kellett fizetni a boltosnak, és a zsebében volt egy nagyon-nagyon nagy összeg maradt, amit ő keresett ezzel. Tegnap előtt vette, ma eladta duplájáért, 100% haszon volt rajta. Ezzel a pénzzel már tudott, tudott visszatérni az üzleti életben, és minden is, minden rendben volt. Ez azért, mert hallgatott a Cemachcedekre. A Rebbe azt mondta neki, menjen Berlinbe, ment Berlinbe, és tényleg Isten segített neki. Köszönöm a figyelmet a mai napra, mert pár történet van, folytatása következik a jövő héten, holnapi napon, akkor a kérdezni a rabit lesz, kérem, jöjjetek el, tegyetek fel a kérdéseket, holnap után pedig a heti szakasz mélyen kabbalisztikus és hászid gondolatokat. Köszönöm a figyelmet, jó éjszakát kívánok, sziasztok!